a Zseniális Találmányok, Innovatív Ötletek című kiállítás. Jelen adásban az ókor legfőbb mérőeszközét, a gromát mutatjuk be. Tulajdonképpen azt is mondhatjuk, hogy ezzel a mérőeszközzel épült fel a római birodalom. Ezzel történt ugyan az épületek alaprajzának, a táborok kitűzésének, illetve a tervezett városok fő útvonalainak a kitűzése. A groma egy nagyon egyszerű szerkezet, áll egy támaszból, ez a feramentum, áll egy kereszttagból, a rostrumból, illetve áll egy keresztpántból, amelyről zsinórokon függőonok lógnak le. A római birodalomban több leírás maradt fenn a gromáról, illetve a gromával való mérésről, de régészeti leletként egy olyan hiteles adatunk, egy olyan hiteles leletünk van, ami minden bizonnyal groma volt, amelynek a meghatározását senki nem vonta kétségbe. Ez Pompejben került elő 1912-ben. Ennek a publikációja alapján készült az Aquincumi Múzeumnak a gromája, melyet Vecsey Ádám készített. És akkor nézzük is, hogy hogyan is történik a mérés a gromával. Először is a mérési pontot meghatározzák, ehhez egy 5. függőont fognak használni, amelynek segítségével fölállítják a mérőeszközt, azaz a gromát. Ezt követően ezt a függőont eltávolítják, és kezdődhet a mérés. Commilitones numerare incipimus. A római földmérőt a műszer után Grammaticusnak nevezték, de gyakrabban menzornak, sőt pontosítva agrimenzornak hívták, bár más megnevezéssel is jelölhették. A Grammaticus segédje meghatározott távolságra előre ment egy mérőrúddal. A települések körüli földterületek felosztásánál például 2400 láb távolságra. Jelen mérésünk során 60 láb távolságra vettük fel az első pontot. A mérőrudat a rómaiak metának hívták, ezek fából vagy nádból készültek. Eredeti nem maradt fenn, csak ábrázolásaik ismertek, illetve Pompejből a fa mérőrudak végére húzott bronztokok. Mi filmünkben régészeti ásatásokon használt fotórudakat használtunk. A Grammaticus gondosan benézi a függőonos zsinórokat. A zsinóroknak s a kitűző rúdnak pontosan egy vonalba kellett esnie. Paululum ad sinistram, nunc optime interram defige. Ha jó a mérés, megjelölték a pontot, s folytatják a mérést a következő pont kitűzésével. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Etiam Paululissimum ad sinistram. Bene, nunc in terram de figere potes. Bene est. Secundum. Viginti passus 1, 2, 3, 4, 5. Sinistram, multo. Etiam multo. Nunc. Bene est. Ezzel megtörtént az egyenes kitűzése. A gromával azonban nem csak egyenes lehetett kijelölni, hanem az egyenesre, a groma keresztjéről lógó két átellenes zsinór benézésével merőlegest is lehetett állítani. Most filmünkben a Grammaticusok benézik a merőlegest, és kijelölik a felépítendő tábor fő irányait. Ergo nunc video. Bene est. A groma ellensége a szél. Ha fújja a szél a zsinórokat, akkor nehéz a mérés, sőt, hogyha túl nagy a szél, akkor lehetetlen is. Ezzel a Grammaticusok kitűzték a tábornak a fő vonalait, úgyhogy kezdődhet a római tábor felépítése. Köszönjük szépen a figyelmet!